Mint azt önök bizonyára tudják, nem sokkal ezelőtt véget ért az Európai Parlamentben a argentini jelentés szavazása, és tekintettel arra, hogy a Fidesz frakciónak saját és sarkos álláspontja van a dologban, ezért igyekszem önöket erről most tájékoztatni. Az Európai Parlament bevándorláspárti többsége elfogadta az argentini jelentést, de szeretnénk világossá tenni, hogy ez Soros György bosszúja, ugyanis Judit Sargentini az ő embere. A jelentés Soros szervezeteinek és médiumainak véleményére épül. Az ő emberei szervezték meg az Európai Parlamentben a bevándorláspárti többséget a döntés mögé, és félre ismer bennünket Soros György, ha azt gondolja, hogy engedünk a zsarolásának. Magyarország nem enged ennek a zsarolásnak. A magyar választók a kormányt és a kormánypártokat világos mandátummal látták el bevándorlás ügyben. Ebből nem tudunk és nem is akarunk engedni. Éppen ezért a Magyarországgyűlés válaszolni fog a bevándorláspárti európai parlamenti képviselőknek. Politikai lépéseket fogunk tenni, hogy megvédjük magunkat a hamis és hazug vádaktól, illetve megvizsgáljuk annak a lehetőségét, hogy jogi értelemben miként tudjuk magunkat megvédeni, hiszen a mai szavazás egy teljesen nyilvánvaló csaláson alapul. A jelentés elfogadásához szükség lett volna a leadott szavazatok kétharmadára. Ez nem volt meg. Az Európai Parlament visszaélt a hatalmával és visszaélt a joggal, amikor a saját szabályait megszegve a tartózkodó szavazatokat nem vette figyelembe. Mindeközben ez ellentétes egyébként az uniós, illetve a parlament saját szabályaival, ellentétes a szerződéssel. Éppen ezért meg fogjuk vizsgálni a jogorvoslat lehetőségét. Jogilag egy érvénytelen döntéssel állunk szemben, politikailag pedig nem fogunk engedni a zsarolásnak. Ezt a két további vitát meg fogjuk vívni. A ma kezdődő kihelyezett frakciülésnek nyilván kiemelt témája lesz ez a döntés, de szeretném önöket egyebekben is tájékoztatni arról, hogy a ma kezdődő frakciülés az esti órákban a miniszterelnök helyzetértékelésével kezdődik. A mai napon más napi rend már nincs a frakciülés témái között. A holnapi napon a frakció meghallgatja a miniszterek beszámolóit, illetve megtárgyaljuk az előttünk álló ülésszak jogalkotási tervéhez fűződő kérdéseket. És a frakció, ahogy azt már korábban is mondtam önöknek, el fogja fogadni, meg fogja vitatni, és el fogja fogadni azt az országgyűlési határozat tervezetet, amelyet a Magyarországgyűlés elé fogunk a jövő héten terjeszteni, melyben válaszolni fogunk az Európai Parlament bevándorláspárti képviselőinek. Technikai információként mondom önöknek, hogy sajtótájékoztató a kihelyezett frakció ülésen pénteken lesz. Tehát a mai napon már nem tartunk, a holnapi napon már nem tartunk, vagy még nem tartunk, ez nézőpont kérdése. Pénteken viszont várunk mindenkit szeretettel, majd Harag Péter frakcióvezető társammal lent Velencén a sajtótájékoztatónkra.